Sziasztok! Az én nevem ClashCuber, és ebben a videóban a Rubik kockás forgatásokat, azaz fingertrickeket fogom nektek bemutatni. Jó szórakozást a videóhoz! Akkor csapjunk is bele! Az első forgatásaink az R és L forgatások lesznek. Az R-t én simán így forgatom, tehát hogy így megfogom, és egyszerűen csak forgatom. Például egy T-permutációnál is csak simán így forgatom fel, itt megfogom, illetve itt, és így. Az elforgatásoknál ugyanez a helyzet, a hüvelykujjammal fogom itt, hátul nagyjából így helyezkednek el az ujjaim, így három rétegen van így a három ujjam, és egyszerűen csak elkezdem forgatni. Egyébként a kis ujjamat csak is kizárólag támasztásra forgatom, semmit nem forgatok a kis ujjaimmal, csak így megtámasztom alulról a kockát, ez egy ilyen stabilabb érzést ad. Következzenek is a D és az U forgatások. A D-ket én a gyűrűs ujjammal szoktam, így megfogom, és a gyűrűs ujjammal így pöckölök egyet a rétegen, ugyanez van a másiknál is. D2-t én nem nagyon szoktam, de akkor kettőt pöccintek egyszerűen a gyűrűs ujjammal, és akkor elértem. Én nem szoktam ilyet, hogy ilyen kis ujjammal, meg ilyenek, tényleg kis ujjamat csak támasztásra használom. D réteg a gyűrűs ujjamé, és akkor az U réteg pedig a mutató ujjaimé. Egyszerűen csak így bele lökök egyet a kockába, ugyanez a másik oldalon is, hogyha esetleg U vesszőkkel. És U2-nél egyet forgatok a mutató ujjammal, és egyet a középső ujjammal. Ezt érdemes nagyon begyakorolni, mivel rengeteg algoritmusban benne van, nagyon sok helyen fogjátok használni ezt az U2-t, és ezt érdemes így profi szintre fejleszteni. Szóval még egyszer először mutató ujj, középső ujj. Jöjjenek az F és B forgatások. Az F-et én legtöbbször úgy szoktam, hogy a mutató ujjammal így le. F vesszőt pedig a hüvelykujjammal fel. Például egy Y permutációt is így kezdek, hogy így fogom a kockát, ahogy így alapból is fognám, és így leviszem. És amikor végzek vele, akkor pedig a hüvelykujjammal pöckölöm így fel, így a kocka sarkát, tehát nagyjából így. Akkor a B forgatások, B nem sok algoritmusban van, de viszont ezeket is érdemes begyakorolni, mert mégiscsak akad egy-kettő olyan algoritmus, amiben kell a hátsó réteget forgatnunk. Ezt én általában vagy úgy szoktam, hogy átfogok, egy ilyen félátfogást csinálok, hogyha lehet így nevezni, és mint hogyha egy út forgatnék. Tehát, hogy B-t, tehát ezt a réteget itt hátul úgy forgatom, hogy egy félig átfogok, és így. A mutató ujjammal, mint hogyha egy U lenne, csak van benne egy ilyen kis átfogásszerűség. Másik módszer pedig az, hogy egyszerűen így kicsit áthelyezem a kezemet ide, hogy a hüvelykujjam itt legyen a kocka tetején, és így mutató ujjammal így felpöckölöm. Ha B2 van, akkor ugyanez a félig átfogás és mutató ujj, középső ujj. De ezt lehet így alulról is, hogy így alulról pöckölöm fel. És akkor jöjjenek az M, azaz a középső rétegen történő forgatások. A fölfele M-et én úgy szoktam, hogy a mutató ujjammal így felpöckölöm a kockát. Tehát itt megfogom, és így. A lefelét pedig egyszerűen visszafele. Tehát itt alul fogom meg a kockát, és alul támasztom meg a kockát a középső ujjammal, és így fölpöckölöm. Amikor duplát forgatok, azt úgy teszem meg, hogy gyűrűs ujj, középső ujj, gyűrűs ujj, középső ujj. Ezt is érdemes begyakorolni, mert például a H-permutációban ugye szinte csak ez van, és ez egy viszonylag gyakori PLL, meg még ki tudja hány másik algoritmusban van. Szóval ezeket a duplákat tényleg érdemes begyakorolni. Ebben a videóban ennyit tartottam fontosnak elmondani, hogyha esetleg valamit kihagytam, nyugodtan írjátok meg kommentben, és majd pótolom egy másik videóba az elmaradásomat, hogyha van ilyen. Hogyha nincs, akkor pedig nagyon megköszönöm, hogyha feliratkoztok, vagy nyomtok egy lájkot, mert ezzel nagyon sokat tudtok segíteni nekem, illetve annak is, hogy a videóim kicsit gyorsabban terjedjenek. Köszi, hogyha eddig végignézted a videót, és remélem, hogy tudtam neked is valami újat tanítani, ha kezdő voltál, ha esetleg már egy haladóbb kockás. Remélem élveztétek a videót, sziasztok!